Akkor mégis vertigo? Ennyi, buli van. Jó. Tudjuk neki. Föl koróba, bazd meg. Menjünk! Zserom, hol vagytok te? A fegyvereket zárd fel! Beérjük a húson. Szerintem a hajógyárnak a hídjáig nem jutnál, mert lelőnének. Körülbelül. Nem viszont be tudnál menni egy-ketten, beparáznának. Hát jó, aztán agyon is lőnének, mint egy kutyát. De hogy megy ez át a Zseromnak a fején? Azt nem értem. Neki kis feje van. Ja? De nagy az arca. Ja, nagy az arca, de kicsi a feje. Halál! Mindenki végletget. Ja, őt fogunk háborúzni itt benn. Anyád! Mondjuk! Na, előnek, fegyveredet, fejedet, lábat, ruhát, mindent. Akkor mondod, hogy talán üvöltesz, megvöld, találsz. Ennyi. Feled a fegyvert, azt kimész a kezdőpontra. Jó? Nincs, van csiga is, de... Picsába. Ott kilőttek az emberünket, úgyhogy... De akár hátba is lőhet. Akkor én bebújjak, baszod. Erre át lehet menni. Ott át lehet menni, az biztos. Meg vagy? Hogy? Dobd a gránátot! Hú, bassz meg, de büdösöt fingottam, most már érzem. De menjetek, vásároljatok, azt megyek utánatok. Mit látsz? Arra már nincsenek? Nem, hátba zúznak. A kurva, de benn van. Anyád! Na mindjárt átcsövel. Hadd nézzek át itt a lyukon. Mentek, lőjek? Nem értek. Hello, Áki! Milyen rajtad valami otthon? Hátulról tökre úgy nézték. Cameraman. Mindjárt rakjátok! Na mehet! Hogy mi van? Jó. Kamera! Kamera! Nézd meg, kamera! Lánkos valahol ott van. Kamerával vagyok, nehogy megölj!
A legkomolyabb, azt mondod kamerával, vagy ezt kihozod az zászlót. Rakd a helyére. Megállj. Na, de el volt dugva, nem? Jupp. Hello, meghaltunk, de nagyon jól csináljuk, és most kinyírunk mindenkit, de még nem találtuk meg az eldugott tárgyat, és kurva sok embert kinyírtam. Hát én kivédem. Szabi. Megölték Kerit. Juuu! Ilyen is nem Elég beteg már. Az is. Az ennél jó oldalt csinál viszont. Simán vele? Beszorult az Ja.